Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we want to thank everyone very much for coming. Prabhuji was telling us no one was going to come. Köszönjük mindenkinek, hogy eljöttetek. Prabhuji mondta nekünk, hogy lehet, hogy senki nem fog ma este jönni. We want to have a Vaishnava Sangha. Szeretnénk egy Vaisnava Sanghán részt venni. Actually, the topic of our next two evenings' discussions is indirectly about Vaishnava Sangha. Igazából a ma és holnap esti téma az közvetetten a Vaisnava Sangha. We want to speak something about the pastime of Kaliya Damana Lila. A Kaliya Damana Lila ketteléséről szeretnénk beszélni. And how this pastime is relevant right now, in this very day, for all of us. És arról, hogy ez a kettelés, ez hogyan élik bele, érvényes a mi életünkben itt és most. Thakur Bhaktivinoda, in his book Krishna Samhita, he says something about Kaliya Damana Lila in a way that none of our acharyas speak. Bhaktivinoda Thakur a Krishna Samhitában olyan módon beszél a Kaliya Damana Liláról, amely módon egyetlen más ácsáján sem közelíti ezt meg. He says that Kaliya Damana Lila represents driving out malice and envy from Braj. Azt mondja, hogy a Kaliya Damana Lila azt képviseli, ahogyan az irítséget és a rossz indulatot kiűzi Krishna Brajából. Srila Prabhupada, he once said that our purpose is to establish Vrindavan villages all over the world. Srila Prabhupada egyszer azt mondta, hogy a célunk az az, hogy Vrindában falvakat hozunk létre az egész világon. How do we establish Vrindavan villages? Hogyan kezdünk ilyen Vrindában falvakat? Can we do it with bulldozers and construction companies? Buldózerekkel és építészeti vállalkozásokkal. Maybe we can purchase Disneyland and just change everything from Mickey Mouse to Radha Krishna. Lehet, hogy meg kéne venni Disneylandet és Mickey Mouse Radha Krishna. It has a very, very deep purport to it. Nagyon mély jelentése van ennek. Srila Prabhupada had two weapons for this movement. Srila Prabhupádnak két fegyvere volt ebben a mozgalomban. My dear Vaishnavas, please don't underestimate these two weapons. Kedves Vaisnavák, kérlek, ne becsüljétek alá ezt a két fegyvert. These two things are the real Hare Krishna movement. Ez a két dolog a valódi Hare Krishna mozgalom. With all respect to the managers, book distributors, pujaris, and other persons in our society. Amellett, hogy szeretnék minden tiszteletet megadni a mozgalmunkban a könyvosztóknak, a menedzsereknek és a pujáriknak. Everything, anvaya vyatirekabhyam, either directly or indirectly in this society is based on these two things. Közvetett vagy közvetlen módon ebben a mozgalomban minden ezen a két dolgon alapszul. The Hare Krishna mantra and Srimad Bhagavatam. A Hare Krishna mantrán és a Srimad Bhagavatamon. And this is the solution our society has to offer. És ez az a megoldás, amit a közösségünk, People who are covered by different layers of the modes of material nature, they may not find these solutions very attractive. Lehet, hogy a különböző kötőerőkben elhelyezkedő emberek nem találják ezt a két megoldást nagyon vonzónak. They may think, oh, that's okay, but I have real problems. Lehet, hogy úgy gondolják, hogy hát ez a két dolog ez rendben van, de nekem valódi problémáim vannak. Chanting Hare Krishna is nice, it's fun, but I need something practical to deal with my difficulties. A Hare Krishna éneklése az nagyon szép, nagyon jó, de hát nekem valami gyakorlati megoldásra van szükség a nehézségekkel, hogy tudjak bánni azért. Please don't think like this. Kérlek, ne gondolkodjatok így. As long as you think like this, either subtly or grossly, you won't get the proper effect of chanting the holy name. Hogyha durva vagy finom fizikai módon így gondolkodtok, akkor nem fogjátok megkapni a Hare Krishna éneklésének valódi eredményét. Because Shadavan Janhoy Bhakti Adhikari. That person who has qualification for bhakti is that person who has faith in these two things. Annak van
Bhakti adhikárja, akinek hite van ebben a két dologban. We said it this morning, we can't say it too many times. I'll repeat a statement from Srila Prabhupada. Mondtuk reggel, nem tudjuk elégszer mondani ezt a mottónkat Srila Prabhupádtól. This chanting should go on. That part's easy. Az éneklésnek kell folytatódnia. Instead of resolutions, dissolutions. Instead of resolutions, dissolutions. Instead of meetings, resolutions, dissolutions, revolutions, and no solutions. There should be chanting. Ahelyett, hogy gyűléseznénk, határozatokat hoznánk, felosztatnánk a gyűléseket, forradalmat hoznánk létre, és nem jutnánk semmiféle döntésre, ahelyett énekeljük inkább a Hare Krishnát. This is a solution in our society. Ez a megoldás a mi mozgalmunkban. And Varnashram and other things is just a box to keep the holy name in Srimad Bhagavatam. A varnásram és más dolgok, azok csak egy ilyen doboz, amiben tartjuk a szent nevet és a Bhagavatamot. The Varnashram or the management or the fundraising things, they're not solutions. A varnásram, a menedzsment és a pénzgyűjtési módszerek, ezek nem megoldások. Their function is simply to support the main things, the mukhya things, which is the chanting of the holy names and Srimad Bhagavatam. Ezeknek a többi dolgoknak a feladata az csak az, hogy fenntartsák, hogy támogassák ezt a két fő dolgot, a két mukhya dolgot, a Szent Nevet és a Srimad Bhagavatamot. We compiled a book a few years ago about Srila Prabhupada called My Revered Spiritual Master. Pár évvel ezelőtt összeállítottuk ezt a könyvet Srila Prabhupádról, Milyen tisztelt lelkitanító mesterem az a címe. And this book is a compilation of the remembrances, teachings, and letters of Gauravinda Maharaj about Srila Prabhupada and between him and Srila Prabhupada. És ebben a könyvben megtalálható Gauravinda Maharajnak a megemlékezései, előadásai, az, ahogyan írt Srila Prabhupádnak, Srila Prabhupád és Gauravinda Maharaj levelezése. So he spoke about this very important principle that this society should be a society that's free from envy. Erről a nagyon fontos elvről beszélt, hogy ennek a közösségnek mentesnek kell lennie az irigységtől. He said, Srila Prabhupada formed this society for Krishna consciousness. Srila Prabhupada a Krishna tudat céljából alapította ezt a közösséget. Why did he form it? Miért? To give an opportunity for the members to develop complete Krishna consciousness. Azért, hogy alkalmat adjon a tagoknak arra, hogy teljes Krishna tudatot fejlesztenek ki. He says one who becomes a member of this society gets the opportunity to develop complete Krishna consciousness, to see Krishna everywhere. Az, aki tagja lesz ennek a közösségnek, az megkapja azt a lehetőséget, hogy mindenhol láthassa Krishnát. He says Srila Prabhupada wrote about it in his books. Srila Prabhupada írt erről a könyveiben. And he quotes a purport from Srila Prabhupada's 5th canto commentary. És idéz egy magyarázatból a Srila Prabhupádnak az egyik magyarázatából, amelyet az 5. ének egyik verséhez fűzött. The Krishna consciousness movement aims at creating an atmosphere of non-envy. A Krishna tudatos mozgalomnak az a célja, hogy az irigységtől mentes atmoszférát teremtsen. Of course, it is not possible for everyone to become Krishna conscious. Természetesen nem lehetséges, hogy mindenki Krishna tudatossá váljék. But the Krishna consciousness movement can create an exemplary society wherein there is no envy. De a Krishna tudatos mozgalom valóban létre tud hozni egy olyan közösséget, ahol nincsen irigység. End of quote. Then he says, one who is envious is not a Krishna conscious person. Aki irigy, az nem Krishna tudatos. In other words, he's not a Vaishnava. Vagyis nem Vaishnava. A real Vaishnava sadhu sees every jiva as Krishna's. Egy valódi Vaishnava sadhu minden jivát úgy lát, hogy ő Krishnához tartozik. Krishna is the object of his love, so how can he be envious? Krishna pedig a szeretetének a tárgya, hogyan lehetne tehát irigy? Pride is your enemy. Crookedness, kapata. A büszkeség a te ellenséged, és
a kétszínűség, a csalás kapatja. If someone is making advancement on the spiritual path, others cannot tolerate it and become envious. Ha valaki fejlődik a lelki élet útján, mások képtelenek ezt elviselni és irigyek lesznek rá. Joining together, they start attacking him, saying nasty things. Összefognak és megtámadják őt azzal, hogy ilyen csúnya dolgokat mondanak róla. In a society of Vaishnavas, that should not be done. A Vaisnavák közösségében erre nem kerülhet sor. Atra paramo nimatsanam satam vedyam. A Vaishnava is not envious at all. A Vaisnava senkire sem irigy. Prabhupada says, Prabhupada mondja, one who is envious of the success of a Vaishnava is certainly not a Vaishnava himself, but an ordinary mundane man. aki irigy egy másik Vaisnava fejlődésére, az valójában nem Vaisnava, hanem közönséges, anyagias személy. He may be pretending to be a Vaishnava, but actually he's only an ordinary mundane man. Lehet, hogy úgy csinál, mintha Vaisnava lenne, de valójában közönséges, világi gondolkodású személy. So we should contemplate very deeply on Srila Prabhupada's desire. Nagyon mélyen el kell gondolkodnunk Srila Prabhupád vágyán. He wanted to create Vrindavan. Vrindávant akarta megteremteni. And that Vrindavan will manifest in our hearts. És az a Vrindában a szívünkben fog megnyilvánulni. But we have a problem. De van valami problémánk. There's something very black and very poisonous in our hearts. A szívünkben ott van ez a nagyon fekete és mérgező dolog. It's a dark snake called Kaliya. Ez a sötét kígyó, akit Káliának hívnak. We spent many months contemplating this pastime. Sok hónapon keresztül gondolkodtunk ezen a kettelésen. And we researched it from about 20 different literatures. Körülbelül 20 különböző könyvből végeztem kutatást ezen a témán. Including several books that had never been translated in English before, and several commentaries of our acharyas which had not been translated before. Ekközött a 20 között volt egy jó pár olyan könyv is, amelyek még sohasem fordítottak le angolra, és előző ácsályák magyarázatai. And we contemplated on it in the direction that Thakur Bhaktivinoda gave us in Krishna Samhita. És abba az irányba próbáltunk menni, amikor meditáltunk ezen a kettelésen, amelyre Bhaktivinoda Thakur irányított bennünket. We found it very interesting that although none of our acharyas speak about this pastime in the way that Bhaktivinoda did, immediately we started finding things to support Bhaktivinoda's conclusion. Nagyon érdekes volt, hogy bár egyik ácsályán sem beszél pontosan olyan módon erről a kettelésről, mint Bhaktivinoda Thakur, azonnal, ahogy elkezdtünk erről gondolkodni, találtunk ilyen kis mutatókat, amelyek ebből az irányba mutatnak. What is the meaning of the name Kaliya? Mit jelent a Kaliya szó? Can someone tell me? Mit jelent Kaliya neve? Valaki meg tudja mondani? Kaliya iti kala iya. It's two words, kala and iya. Két szóból áll, kála és iya. Iya means something which belongs to. Iya azt jelenti, ami oda tartozik. If you have a Vaishnava who lives in Gaudadesh, then you call him a Gaudiya. Hogyha van egy olyan Vaishnava, aki Góda désában él, akkor Gódiának nevezzük. So Kaliya means someone who has the qualities of Kala. Kaliya az olyan valaki, akinek Kála tulajdonságai vannak meg. This is the beginning of our research in the dictionary. Ez volt a kutatásunk kezdete, a szótárral kezdtük. Kala has a number of meanings. A Kálának sok jelentése van. Kala means black. Azt jelenti, hogy fekete. Kala means iron. Vas. Kala means a kind of black poisonous snake. Fekete mérges kígyót jelent. Kala means night or darkness. Sötétséget és éjszakát. And Kala means abuse, censor, or defamation. Cenzúrát, mások kihasználását, vagy abuse,
abuse. vagy egy Bántalmazás. Bántalmazás. bántalmazást jelent. It means criticism. Azt jelenti, hogy kritizálunk már. So that personality who has all these qualities is a black poisonous snake who's like night and who has the qualities of criticizing and defaming others. That personality is Kaliya. That personality who has all these qualities of being a black poisonous snake, Az a személy, akinek az összes ilyen tulajdonsága megvan. who's like night, Mérges kígyó, olyan, mint az éjszaka. and who has the qualities of abuse and criticizing others. És aki kritizál másokat és kihasznál másokat, bántalmaz másokat. That personality is Kaliya. Ez a személy Kaliya. So this pastime is Kaliya Damana Lila. Ez a kettelés, ez a Kaliya Damana Lila. What does Damana mean? Mit jelent a Damana? Damana means to subdue or overpower. Damana azt jelenti, hogy legyőzni, vagy felülkerekedni valamin. But another meaning is self-control or self-restraint. De a másik jelentése az önmegtartóztatás, vagy kontrollálásunk, saját magunk kontrollálása. Where does Kaliya live? Hol él Kaliya? Can you say? Tudjátok? Jimmy. He lives in the Jumuna. Where does he live in the Jumuna? A Yamunában. Hol? He has a place that's called Kaliya Hrada. Van egy helye, úgy hívják Kaliya Hrada. What does Hrada mean? Mit jelent a Hrada? Hrada means a lake or a deep body of water. A Hrada az azt jelenti, hogy tó, vagy egy mély víztároló. Hrada comes from the same bij dhatu or root word as Hrida or heart. Ugyanaz a vizsdátúja, mint a szív, a Hrida szónak. So our hearts are of Hrada. A szívünk a Hrada. We want Vrindavan to be established in our hearts. Azt szeretnénk, hogyha Vrindában meg lenne a szívünkben, But there's a very poisonous snake there de ott van egy mérges kígyó, who's killing all the Brijbasis. aki megöli az összes Brijbasit. Krishna drove Kaliya out from Braj. Krishna kiűzte Kaliyát Brajából. Why did he drive him out? Miért űzte ki? He gave him so much mercy. Annyi kegyet adott neki. Krishna danced on the heads of Kaliya. Krishna táncolt Kaliya fején. Kaliya offered prayers to him and Krishna forgave him. Kaliya imádkozott hozzá, és Krishna megbocsájtott neki. But then Krishna drove him out. Chalo, Baba, out. De utána Krishna elűzte őt, menj innen, csaló. Bhaktivinoda Thakur gives an explanation. Bhaktivinoda Thakur ezt így magyarázza. First of all, because Kaliya had not taken shelter of any of the residents of Vrindavan. Először is, miután Kaliya nem keresett menedéket semmilyen más helyen Vrindavanban. Although he had received great mercy from Krishna, he couldn't stay in Vrindavan because he hadn't taken shelter of any of the Brijbasis. Annak ellenére, hogy nagyon nagy kegyben részesült Krishnától, nem volt képes Vrindavanában maradni, mert nem keresett menedéket egyik Brijbászinál sem. Secondly, Kaliya had to leave because he was so poisonous. Másodszorban pedig azért kellett elmennie, mert nagyon mérgező volt. There's no place for him in Vrindavan. Nem volt helye Vrindavanában. So we'd like to try to explore this pastime with you tonight and tomorrow night. Ma és holnap este szeretnénk kicsit felderíteni ezt a kettelést veletek. We won't be able to examine it in such a detailed way. Nem leszünk képesek arra, hogy ilyen nagyon részletesen, nem fogjuk tudni nagyon részletesen megvizsgálni. That would take us, we spoke once for a week, 2 hours a day on this topic, and still we weren't able to cover everything. Egyszer egy hétig beszéltünk erről napi 2 órában, és mi akkor sem tudtuk egészen befejezni. But we would like to address some questions. De egy pár kérdésre szeretnénk választ találni. If Kaliya is such a nasty person, how is it that he came to live in Vrindavan? Ha Kaliya ilyen nagyon rossz személy,
akkor hogyan élhetett Vrindavanában? And the Bhagavatam describes that Kaliya had been living in Vrindavan, Bahu Yugavasam. For many, many yugas he'd been living in Vrindavan. Huh? The Srimad Bhagavatam. Bhagavatam leírja, hogy Kaliya sok-sok yuga óta már ott élt Vrindavanában. 10:16. 16:2 versben. How is it he got to live there for so long? We can hardly go there for even a week. We have to live. Hogy lehet, hogy olyan sokáig ott lakhatott, mi még egy hétig sem maradhatunk, hogyha elmegyünk. And how is it he got so much mercy from Krishna? És hogyan lehet az, hogy olyan sok kegyet kapott Krishnától? You're all antaranga bhaktas, internal devotees, so we'll tell you some secrets. Ti mindannyian ilyen antaranga bakták vagytok, ilyen bensőséges bakták, és akkor elmondjuk nektek egy pár titkot. Some things you may know already. Bizonyos dolgot ezek közül már And some things I tudtok, think you probably don't. és más dolgot azt gondolom, hogy nem tudtok még. You may know that Krishna didn't kill any of the demons in Braj. Ezt biztos tudjátok, hogy Krishna nem ölte meg az egyik démon sem Krishna ölte meg He Vrindavanában. was too busy playing his flute and playing with the gopis. Krishna túlságosan elfoglalt volt azzal, hogy a fuvoláját játszotta és a gópikkal volt. Whenever some demon had to be killed, then he would make a cell phone call to Lord Vishnu. Hey, it's time for you to come into the office and work. Amikor démonokat kellett megölni, akkor elővette a mobiltelefonját, felhívta Visnut és mondta neki, hogy ideje, hogy gyere a hivatalba és öld meg a démonokat. And it was Vasudeva Krishna, his four-handed expansion, who was inside of Krishna's body, who actually killed the demons of Braj. És valójában Vrindavanában Vasudeva Krishnának a négykarú kiterjedése, aki ott lakott Krishna testében, ő volt az, aki megölte a démonokat. This is true for all the demons except for two. Ez minden démonra igaz, kivéve kettőt. Shankachuda and Kaliya. Sankacsuda és Kaliya volt a két kivétel. We won't go in the Shankachuda direction in this discussion. Most nem megyünk a Sankacsuda irányába. But why is it that it was directly Krishna who chastised Kaliya? De miért volt az, hogy közvetlenül Krishna büntette meg Kaliyát? And why, if he gave Kaliya mercy, did he drive him out? És hogyha kegyes volt Kaliyához, akkor miért tűzte el őt Vrindavanból? We have many questions we'd like to raise. These are a few. Sok kérdésünk volt, de ez volt egy pár közülük. The Kaliya Damana Leela was described by Narad Muni once to Gopakumar. Narada Muni egyszer beszélt a Kaliya Damana Leeláról Gopakumarnak. And in the beginning of his description, he said, this is a very difficult topic. És a beszélgetés kezdetén mondta neki, hogy ez egy nagyon nehéz téma. Yo vai viharo janikaliyasya hridayashura tanayasya tasya tam smartamishona bhavami shoka prahasya vegat katamalapani. He says this pastime that the son of Mother Yashoda engaged in the lake of Kaliya. Jasodama fiának ez a kettelése, amelyet a Kaliya Radánál végzett. It disturbs me so much because there's two opposites in this pastime in one container. Annyira zavar engem ez a kettelés, mert két ellentétes dolog van egy edényben. There's so much intense distress and sorrow in this pastime. Annyira sok intenzív But there's also fájdalom van ebben a kettelésben. there's also such infinite joy and happiness in it. De végtelen sok boldogság is. Narad Muni said, I can't even bear to remember it. Narada Muni mondta, hogy még emlékezni sem vagyunk képes ezekre. So how can I speak about it to you? Még ezt sem tudom elviselni, akkor hogyan beszélhetnénk róla nektek? The situation of the Jamuna is described in the Harivamsa Purana in the Vishnu Parva chapter 11.
A Harivamsa Purán a Vishnu Parva részének 11. fejezete leírja a Yamuna helyzetét ekkor. Kaliya had created such a terrible situation. Kaliya egy borzasztó helyzetet teremtett. Samandad yojanam sagram devairapidrasadam vishnananaina gorena jvala prajvalita drumam. Even the demigods couldn't walk within 8 miles of Kaliyadaman's lake, of the Kaliyahrada lake. Még a félisták sem jöhettek 8 kilométeres körzetbe a Kaliyahrada tóhoz. There were no trees on either side of the Jamuna there because they'd all been burnt to ashes by the terrible poison of Kaliya. A Yamuna folyó egyik oldalán sem voltak már fák, mert mind elégette őket Kaliya mérge. Toya jai sudapaisztektam shunyam toya chayard kaggai agadinam basa purnam mega purnam vivambaram. Even the fish and crocodiles, they avoided Kaliya's lake. Még a halak és a krokodilok is elkerülték Kaliya kígyó tavát. There were no water birds in the lake or anywhere around it. És nem voltak sem vízimadarak sem a vízben, sem körülötte. Visharani bhavishyagner dumena parivishtitam. The entire lake was full of fire and smoke that came from the poison of Kaliya. Az egész tó tele volt tűzzel és füsttel, amely Kaliya mérgéből fakadt. Even the birds were unable to fly over that lake. Még a madarak sem tudtak elrepülni felette. If a blade of dry straw were to fall into the water there, it immediately would burn to ashes. Ha egy száraz fűszál beleesett ebbe a vízbe, akkor a méregtől azonnal felgyulladt és elégett. In his Ananda Vrindavan Champu, Kavi Karnapur says that the water of the Jamuna in Kaliyahrada, the lake of Kaliya, was boiling. Kavi Karnapur az Ananda Vrindavan Champujában azt mondja, hogy a Yamuna víze itt a Kaliyahrada környékén forrásban volt. The 16th chapter, the 10th canto, describes the pastime of Kaliya Dhamana Lila. A Kaliya Dhamana Lila keftelést a Bhagavatam 10. énekének 16. fejezete írja. There it said that Fana Sahasra, that Kaliya had 1,000 heads. Ott azt írják, hogy Kaliyának 1000 feje volt. In his Sa'artha Darshani commentary, Vishnu Chakravarti Thakur says, out of those 1,000 heads, 100 of them were prominent. Vishnu Chakravarti Thakur a Sa'artha Darshani tikájában azt mondja, hogy ebből az 1000-ből 100 fej volt kiemelkedő. Harivamsa Purana says, a Harivamsa Puránában pedig az áll. Puryayit vahradam sarvam bhoganananal varchasa sparaniva charoshena jvalaniva chatejasa. That Kaliya covered nearly the entire lake, 8 miles of the lake at some points with his body. Ott az áll, hogy Kaliya majdnem 8 mérföldre kiterjedt, tehát majdnem befette az egész tavat. Kaliya was always trembling with anger and his body was burning with rage. Mindig remegett a dühtől. In his Vaishnava Toshani commentary, Sanatana Goswami says that out of the mystical science known as Jalastamba, or making solid objects out of water, is a mystical science where someone can make buildings and things out of water. Van egy ilyen misztikus tudomány, amelynek segítségével vízből képes valaki tárgyakat készíteni. Kaliya had built an entire city in the lake. És ezáltal Kaliya egy egész ilyen várost épített vízből a tóban. This pastime is described in Brahma-vaivarta Purana and Harivamsa Purana, in the Bhagavatam. Ez a keftelés le van írva a Brahma-vaivarta Puránában, a Harivamsa Puránában és a Bhagavatamban is. And Jiva Goswami's Gopal Champu. És Jiva Goswami Gopal Champu. And Sanatana Goswami's Brihad Bhagavatamrita. És a Brihad Bhagavatamritában And is. Sri Krishna Vijaya, Garga Samhita, Priti Sandarbha, Vrindavan Lilamrita.
Hari Bhakti Ratna Prakash. Many literatures describe this pastime. És nagyon sok más kettelésben. And all of them say practically the same thing in the beginning. Nagyon sok más írásban, de Vina Ramena, one day without Balaram. De mindegyik írás, amely leírja ezt a kettelést, azzal kezdődik, hogy Vina Ramena, hogy egy napon Krishna Balaram nélkül elment Kaliagadához. Why is this stress given on Vina Ramena without Balaram? Miért hangsúlyozzák azt, hogy ez Balaram nélkül volt? Vishnu Chakravarti Thakur gives one explanation, because that day was Balaram's birthday. Vishnu Chakravarti Thakur azt a magyarázatot adja fűzi ehhez, hogy azért, mert Balaramnak aznap születésnapja volt. For those of you who are parents, and who may sometimes give instructions to your children and they don't follow what you tell them to do. Azoknak, akik szülők, és néha adtak olyan utasításokat a gyerekeinek, és a gyerekek nem követik ezt. Don't feel bad. Mother Yashoda had the same problem. Ne érezzétek magadat rosszul, Yashoda mamának is hasonló gondjai voltak. Mother Yashoda had told Krishna, because everyone knew about Kaliyavrada. He'd been in the Jamuna River for thousands of yugas. Mindenki ismerte Vrindavanában a Kaliyavradát, mert hát már sok ezer éve ott volt Yamunában, és Yashoda mama megmondta Krishnának. So Mother Yashoda, she told her Gopal, when you herd the cows, you don't go to that place. You're not allowed. Mondta Gopálnak, hogy amikor legelteted a teheneket, a Kaliyavradához nem menjél, oda nem szabad menni. Igen, Mother. But then Krishna went to Balaram. De aztán Krishna oda ment Balaramhoz. Sometimes children are like that. They find an expert lawyer and they find some little loopholes to get out of the problem. Hogy találnak egy jó ügyvédet, és azon keresztül próbálnak ilyen. Krishna said, Dauji, big brother, what can I do? The cows go all over the place. Mother's telling me not to go to Kaliyavrada, but what if the cows go there? Dauji, mit tehetek, hogyha a tehenek ide-oda akarnak menni, és hát a Kaliyavradához is akarnak menni, mit tehetnék? So Balaram said, okay, since the cows are wandering everywhere and you can't control them, if they go to Kaliyavrada, then you can go there, but don't go in the water. És akkor mondta neki Balaram, hogy jó, hát mivel a tehenek mennek amúgy is ide-oda, ahova akarnak, akkor hogyha arra mennek a Kaliyavrada felé, akkor oda mehetsz, de a vizet nehogy megérintsd. Because Mother Yashoda had forbidden Krishna to go to Kaliyavrada, Krishna developed a great curiosity to go there. Miután Yashoda mama megtiltotta Krishnának, hogy oda menjen a Kaliyavradához, isn't that the way it works? Every parent knows, if you want them to do something, tell them don't do it. Minden szülő ismeri, ha azt akarod, hogy megcsináljanak valamit, akkor mondd nekik, hogy ne csinálják. So one day, it was a very hot day. And some of the boys were herding the cows. Some of the boys had gone ahead of the cows, and Krishna was behind everyone. Egy napon nagyon meleg volt, és a fiúk, néhány fiú tehenekkel ott volt, előre mentek, és Krishna pedig hátul volt a tehenek mögött. And as they were going, Krishna was thinking to himself about Kaliya. És ahogy mentek, Krishna Kalijáról gondolkodott. Tadasya sarparajasya kartabhyo nigraho maya yateyam saridamboda pavich chiva jalasaya. I must destroy this king of serpents, Kaliya, somehow or other. Valamilyen módon el kell pusztítanom a kígyóknak ezt a királyát, Kaliyát. Because this lake, this Jamuna river is Shiva Jalasaya. It's the health, it's the life of Braj. Mert ez a Yamuna folyó, ez Braj élete. This is another purport. The Jamuna is the life of Vrindavan. Ez egy másik fontos dolog, hogy a Yamuna folyó Vrindavan élete. Shiva Jalasaya. Because it gives life. Water gives life. Mert a víz életet ad. But that life of Vrindavan had become poisoned by Kaliya. De ez az életadó, Vrindavan életadó víze, ezt megmegezte Kaliya mérge.
In Ananda Vrindavan Champu, Kavi Karnapur uses a very interesting expression. Az Ananda Vrindában Csampuban Kavi Karnapur egy nagyon érdekes kifejezést használ. Yamunaya Hridrogaha. He says that Kaliya was a heart disease in the Jamuna River. Azt mondja, hogy Kália volt a Yamuna folyónak a szívbetegsége. So Krishna wanted to drive him out. És Krishna ki akarta űzni őt. So on that particular day, when lunchtime came, the boys, they were herding the cows and they were going in the direction toward Kaliyahrada. Ezen a napon tehát ebédszünet volt, és aztán a fiúk elmentek így a Káliyahrada felé. Suddenly the boys came to an area, big tall grass, where they'd never taken the cows before. Hirtelen a fiúk elértek egy olyan területre, ahol ilyen nagyon magas volt a fű, ahol még soha sem vitték a teheneket. Cows are very fond of fresh grass. A tehenek nagyon szeretik a friss füvet. So they stopped there. Ott megálltak. And that day, as we said, was a very hot summer day. És aznap, ahogy mondtuk, egy nagyon meleg nyári nap volt. So then the cows went down to the Jamuna to drink the water. És miután ettek, a tehenek lementek a Yamunához, hogy igyanak. And when the cows drank that poisonous water, the Jamuna from Kaliyahrada, they fell down to the ground, dead. És amikor a tehenek megitták a Kaliyahrada mérgező vizét, akkor mind meghaltak. The boys, seeing that, they also drank the water and they fell down dead. Összeestek, és amikor a fiúk ezt meglátták, akkor ők is ittak a vízből, és ők is összeestek, meghaltak. The question comes, why is it that after seeing the cows fall over dead from drinking the water, would they drink that water themselves? Persze ott a kérdés, hogyha a tehénpászó fiúk látták, hogy a tehenek megitták a vizet, és ettől összeestek, akkor ők miért ittak belőle? Jiva Goswami says, the boys wanted to commit suicide. Jiva Goswami azt mondja, hogy a fiúk öngyilkosok akartak lenni. Because the cows are also the life of Braj. Mert a tehenek is Braja élete. And seeing that they were unable to protect the cows and the cows are now lying there dead, the boys